Paul megtérése. Száraz robot volt büszke tartós, mint pokolhada vártatok tovább, szikra hangtolva a című testén, Damaszkusi úton győzelmen keresztül. Saul büszkén a harcban. Mint örvényű kárterfra lelke, vadul szója átkát, halált kiált, védhetetlen nőket, boldog hívőket, vasra várni a Krisztus élőket. Gyermekeket, tiszta lelkünket. Jaj, gúnyos mosolya az örgeti láncát, erenek népét földről tiltja, s elveszt a világ végtelen csatája. Az új hajtás majd gyöbör kiválni, ne legyen sarja a világ. Lelkem, mint fürdi démoni várban, arcát a bűn útkora takarja, leengedt kezében győzelmi pálmát, s valami zaj megzavarja álmát, és a pokol vigadatlan. Egy arc, az Úr Krisztus arca, a tűznél izgó, élet égetőbeként, vakító fényben merően kiállt, Golgotai hős útjába állít, Saul a lóhajó leszett. Az égi hang tenger kiáltott, Saul, Saul, miért kergett tenger? Az ösztön ellen miért fut lába? Látod véres tövis koronámat, s kezed mégis reantámat. És a büszke hős a korból kiállt, összetölt lelke vonablik sírva, remegve sohalt, gyönyörű hajta, már nincs már a gőgnek halásra rajta, ami rúg testét kiszolgja. Kisoda vagy, Uram, ki vagy te nagy, ki legyőztél, itt van, tud férget. Zengő szabadra korba hultam, oly szegény bűnben este. Szelik hóval a szál a nagy fényben, édes beszélynek halt muzsikája, én vagyok a Krisztus, akit te kergetsz, útam elé itt van hálókat vetsz, és engem kacogva. Látod, Saul, nagyon vagyok náladnál. Te érted is, hogy keresztül a vérem. Eljöttem eléd a szörnyű útra, mert a lelked kárkodokba jutnak. Ellenem jöttem, hihetve tudva. Te vagy az Ura, hatalmas Krisztus. Legyőztél engem, orvasítja a lelkem. Emelj föl hozzád, nem tudok járni. Véres homlokodot nem tudom látni, és kezem már a kitalálni. Mit akarsz, hogy tegyek? Hová menjek? Új utakon küld, hová te akarsz. Követlek én is, követlek én is. Itt a lánc, itt kövözz hozzám mégis. Hiszed benned, Uram, követlek én is.